Sziasztok! Simon János vagyok, sok szeretettel köszöntelek titeket az MKK Knives YouTube csatornáján. Elindult a 2024-es év, és azt látjuk, hogy minden tartalomkészítő, tartalomgyártó és influencer alaposan belehúzott ebbe az évbe. Mi meg ugye még eddig nem hallattunk magunkról, de most pótlunk mindent. Méghozzá az első videónk ez egy ilyen tipikusan grand opening, tehát egy ilyen nagy nyitány lesz. Ugyanis ebben összefoglaljuk, hogy mi történt 2023-ban, pontosabban mi nem történt 2023-ban, és hogy ennek következményeképpen mi várható 2024-ben. Az első és legfontosabb dolog talán az, hogy 2023-ban jóval kevesebbet voltunk jelen, jóval kevés voltunk produktívak itt a YouTube-on, meg a TikTokon is, és hát szányra kaptak különböző pletykák, meg vélemények, kommentek formájában, sőt még videó formájában is, semmi nem igaz ebből. Mindösszesen arról van szó, hogy annak idején, 2021 év elején, amikor ez a mondva csinált világjárvány letarolta a világot, akkor az első között voltam, aki felismerte, hogy végérvényesen meg fog változni minden, a gazdasági, a kereskedelmi, a pénzkeresési lehetőségek is, és egy ötleten kezdtem el agyalni. Egy olyan ötleten, amit meg akartam valósítani, de erre sem anyagi, sem pedig technikai háttér nem volt, úgyhogy az ötlet maradt, egészen 2022 őszéig, amikor is Nagy Attilával egy beszélgetés során az történt, Nagy Attila ugye Nagy István fia, és ő az egyik vezető az NN Knives-nál, ha valaki esetleg nem tudná, illetve a Kések-Ollóknál is. És nekünk nagyon-nagyon szoros üzleti és barát partnerség alakult ki Attila és köztem, és Attila 2022 őszén megkeresett az én ötletemmel. Igen, ugyanazt mondta vissza, amit én kitaláltam 2021 év elején, és ha két ilyen mentalitású és ilyen produktív ember ugyanarra gondol, akkor az megvalósításért kiállt. Az NN Knives meg fog újulni, tehát teljes arculatváltáson megy át, kicsit fiatalosabb lesz, kicsit modernebb lesz, és mindenféleképpen szeretne a nemzetközi színpadon is komolyan helytállni. Ehhez pedig szeretett volna egy kollekciót, egy olyan kollekciót, ami nem kézműves kés lesz, hanem gyártott szériakés. És ennek a tervezésére kért fel engem Attila. Én ugyanerre gondoltam annak idején 2021-ben, hogy jó lenne az MKK-ból úgymond brandet készíteni, brandet alkotni, brandet csinálni, hiszen rengeteg tapasztalatot gyűjtöttem, mentem ki a természetbe, és szerettem volna minél többet tapasztalni, és szerettem volna ezt úgymond késekben is megmutatni. Nem volt ez ugye tőlem távoli dolog, hiszen annak idején a Holló 1, Lucifer 1 és Adventure-höz is közön volt, a Holló 2 teljes egészében már az én tervezésem volt, de ezek még ugye azon az elvek mentén működtek, hogy megrajzoltunk egy kést, ezt rátettük egy fémlapra, kivágtuk, és akkor készült belőle valamennyi darab. Na most ez a történet itt viszont teljesen más, ugyanis 2023 év elején megérkeztek az ehhez tartozó gépsorok, itt most láthatjátok is a képeken, igen, egy közel 3 tonnás ipari CNC marorról beszélgetünk, és még több más gép is, tehát Attiláik tényleg komolyba gondolták ezt a dolgot, tehát rendes, nagyüzemi gyártásról van szó, szériakésekről lesz szó. Ezeknél a késeknél természetesen szempont volt, hogy használhatóak legyenek, jók legyenek, minőségben egyébként olyanok legyenek, amiket mi elképzeltünk, Attila is, meg én is. Ebből a szempontból mind a ketten hajlunk a maximalizmus felé. És hát mi nagy naíven azt hittük, hogy 2023 nyár elején már prezentálhatunk nektek termékeket, de hát nem tudtuk, nem láttuk azokat a buktatókat, amiket azért hívnak buktatónak, mert hogy átesünk rajta. 2023 nyár végén, ősz elején be kellett látnunk, hogy abban az évben nem lesz már produktum. Nem fogunk tudni elétek állni késekkel, és úgy döntöttünk Attilával közösen, hogy akkor ezt az évet felhasználjuk arra, hogy minden olyan lehetőséget és minden olyan feladatot elvégezzünk, amik a színfalak mögött zajlanak. Éppen ezért nem láttatok igazán semmi tevékeny dolgot ugye a csatorna tájékán sem, mert ezek a munkálatok, amiket itt végeztünk, ezek mind-mind olyan munkálatok voltak, amik egyrészt még nem voltak nyilvánosak, másrészt nem voltak annyira látványosak. És hát nem láttuk, hogy hol lesz a vége. Tervezés, tervrajzkészítés, 3D-s modellkészítés, 3D-s próbanyomtatás, a gépet be kellett üzemelni, a nagy gépsorokat be kellett üzemelni, ezeket is meg kell tanulni, kezelni. Nagyon-nagyon sok tanulópénzt fizettünk ki, 1 évünk ment rá, 1 évig rengeteget ültünk tervezőasztalnál, olykor reggel 8-tól este 8-ig, 9-ig. Idegörlő munka volt, és ebből az egészből ti csak annyit láthattatok, hogy a logónk szép lassan megújult. Volt egy rajz, amiből lett egy skic, és a végén pedig ugye a látható teljes végleges logó készült el, semmi más
másról nem tudhattatok. De természetesen erről rengeteg videó fog érkezni. Emellett ugye rengeteget voltam erdőben, és próbáltam a határaimat feszegetve készülni az Él túl maradj életben sorozatra. Nagyon sok kalandba vettünk részt, egy pokrócos kintalvás, de volt benne vádliszakadás, nehezebb túrák, volt benne a hiányállapotok tesztelése, ezeket is mit szeretném majd nektek megmutatni. 2023 második felében a pénzcentrum megkeresett, tehát a fősodratú mainstream média megkeresett, és ugye egy low budget bicska videóban is benne voltam, illetve utána jártunk és lerántottuk a leplet a hortobágyi konyhakések mögött zajló orbitális átverésről. Tehát ezek voltak 2023-ban. És ennek hátulütője, hogy kevesebb videó volt, a TikTokon szinte teljesen eltűntem, illetve az Él túl maradj életben sorozat ennek hátrányára sajnos nem készült el 2023-ban, nincs kikukázva, el fog készülni, de 2024-ben. Akkor mi lesz 2024? Nos, az első és nagyon fontos dolog, hogy statisztikáztam otthon, mert erre azért szakítottam időt, és meg kellett állapítsam, hogy a világunk megváltozott és felgyorsult. Nagyon felgyorsult. Az embereknek nincs idejük már hosszabb, tartalmasabb videók nézésére és értékelésére. Srácok, egy 16 000 megtekintésnél járó 35 perces videónál a statisztikai adat azt mutatja, hogy a 97% 3 percet néz a videóból. Lesújtott, ugyanakkor el kell fogadni, a változásokat is el kell fogadni, tehát ezek a 35-40 perces, 30 perces videók, ezek eltűnnek a csatornáról, ezeket száműztem. Nincs rá igény, az a pár ember, aki folyamatosan nézi, sajnos nem képes életben tartani a csatornát, amúgy is nagyon-nagyon komoly munka volt vele, és azt vettem észre, hogy a tartalomgyártók esetén sokkal inkább mennek rá egy ilyen beszélgetős, kiülős videózásra, mint mondjuk arra, hogy nagyon sok vágóképpel úgymond tartalmas videót készítsenek. Tehát ezek a videók el fognak tűnni. Viszont lesznek rövidebb, sokkal lendületesebb videók, és 2024 a késtesztek éve lesz. Mert hát azt vettem észre, hogy ahogy én egy kicsit visszavonultam a késtesztekkel, megjelent Schnitzel Miklós, aki most késtesztelő. Hát bár mondhatnám, hogy igyekszik. Szóval visszatérünk, és nagyon-nagyon sok késtesztet fogunk nektek mutatni, mert hogy a mi modelljeink, ugye, amik el fognak készülni, az MKK kollekció, az rögtön 8 darab késből fog állni, amiben olyan kések lesznek benne, mint a Holló 3, a Lucifer 2, az Adventure 2, és rengeteg új modell, illetve a másik fele pedig új modellek lesznek, vadonatúj modellek, mindegyik nagyon ütős lesz, szerintem persze most az elősen szubjektív dolog, de az Adventure és a Hollóhoz, meg a Luciferhez is alaposan hozzányúltunk, tehát egy teljesen megújult kollekcióval fogunk jönni. Ezen felül javában dolgozom már Németh László középrémvadász késén, és itt van nálam már Pályár Gyula vadbill kés, amit szintén le fogunk tesztelni. Emellett a Banitúttól fog jönni egy igazi anyaszomorító nagygyilkos, meg egy közepes kis gazfickó, és Kovács Miklós is küld nekünk egy markolatüskés igazi erdei szemétládát, tehát lesz bőven kés, amit fogunk nektek mutatni és tesztelni. Egy videó egy késnek egy adott feladatkörét fogja körbejárni, tehát ezek ilyen 8-10 perces videók lesznek, és egy késről a tesztelő igényeit figyelembe véve 3-4-5 videó is fog készülni, ezek aztán vegyes vágásba fognak jönni, tehát sokkal sűrűbb lesz a tartalom, amit fel fogunk állni. De emellett természetesen lesz ugye az Él túl sorozat, lesznek reakcióvideók és egyéb más hasonló tartalmak is. Az MKK közösség is meg fog újulni, nem lesz ingyenes, nem fogom engedni, hogy felvizesedjen ez a közösség. Olyan szépen épül, olyan fantasztikus emberek a tagjai, és aki az MKK közösséghez csatlakozni akar jövőben, ennek változni fognak majd a feltételei. Azoknak szeretnénk minél több programot. Az erdei programok mellett szeretnénk majd nyílt napokat, műhelylátogatást, hogyan készülnek például az MKK kések, élezési tanfolyamokat, szeretnék más késkészítőkhöz ilyen műhelylátogatásokat beszervezni, és egyéb olyan közösségi programokat, amelyekkel aztán tényleg élményeket lehet szerezni. Úgyhogy srácok, 2024-ben ez várható, illetve ez most még megint egy titkos dolog, de már nagyjából készen van. Glász Sándor végig segítségemre volt ebben az egy évemben, hihetetlen módon barátom lett. Eddig is volt, de aztán most meg már szinte testvér, innen is neked, Sanyi. Szóval Glász Sándor, Woodsman Hungary és mi, az MKK Knives egy közös projektbe is bele fogunk kezdeni, ami szintén egy szerintem hiánypótló és rendkívül komoly történet lesz, de erről még konkrétumot majd csak akkor fogok mondani, amikor már minden elindult.
Oké, srácok, nagyjából ezt akartam elmondani, ez lenne akkor a 2024-es év beköszönése. Igen, visszatérünk, igen, a TikTokot is el fogjuk hintani, de teljesen más formátum lesz, mint eddig. A YouTube is át fog alakulni, az NN Nice meg fog újulni. Egyébként a készítési folyamatokról eddig 70 giga videóanyag gyűlt össze, tehát ezt meg fogom nektek mutatni. És lesznek kések, lesznek késtesztek, összehasonlítások. Azt elmondom, hogy sokkal provokatívabbak, pimaszabbak és megosztóbbak leszünk, mint tavaly voltunk. Nem fogunk finomkodni sem pozitív, sem negatív kritikával. Srácok, köszönöm, hogy itt maradtatok velem, köszönöm, hogy újra itt vagytok, ne felejtsetek el feliratkozni, lájkoljátok a videót, találkozunk nem sokára, sziasztok!